Üdvözlöm a kedves hallgatókat! A versenyvitorlázás alapjainak kézikönyvéből szeretném a 4. részt felolvasni, azaz elmondani önöknek. Ez is olyan érdekes, mint az első 3, legalábbis számomra, amivel hozzájárultam ahhoz, hogy egy kicsit beleírjunk ebbe a szakkönyvbe. A szabályismeretről szeretnék röviden beszélni. A vitorlázás az úriemberek sportja, induljunk ebből a megállapításból. A pályán vívd ki az ellenfelek tiszteletét. Az alapvető versenyszabályok ismerete. A versenyszabályok ismerete és használata nélkül nem lehet eredményt elérni, aki ezt nem veszi alapérvényű megállapításnak, az hibát követel. Mi a sportszerű magatartás? A vitorlázás sportágban a versenyzőknek a szabályok összessége, a versenyzőket a szabályok összessége irányítja, amelyeket a versenyzők az elvárásnak megfelelően betartanak, és betartásukat érvényre juttatják. A sportszerűség alapelve az, hogy amikor a versenyzők megsértenek egy szabályt, akkor azonnal vállalnak egy büntetést, ami esetenként a versenyből kiállás is lehet. Egy hajó és annak tulajdonosa csak a sportszerűség és becsületes vitorlázás elveivel összhangban versenyezhet. E szabály alapján egy hajó csak akkor büntethető, ha világosan megállapítás nyert, hogy ezeket az elveket megsértette. A rajtajárás szabályai. A rajtprocedúra során a rajthajó látható jelzéseit kell figyelembe venni. A rajtprocedúra általában 5 perces. 5 perces jelzést hívjuk figyelmeztető jelzésnek, az osztálylobogó felhúzásra kerül egy hangjelzés kíséretében. A 4 perces jelzést hívjuk előkészítő jelzésnek, mely lehet P, I, Z, ZI együtt és fekete lobogó egy hangjelzés kíséretében. 1 perccel a rajt előtt levonásra kerül az előkészítő jelzés egy hangjel kíséretében, és a rajt pillanatában levonásra kerül a figyelmeztető jelzés is, mely jelen esetben az osztálylobogó egy hangjel kíséretében. Vannak speciális rajtjelzések. Például mi a P-lobogós rajt? A rajt pillanatában a rajtoló hajónak a rajtvonal mögött kell tartózkodnia. I-lobogós rajt. 1 perccel a rajt előtt a rajtoló hajó nem tartózkodhat a rajtvonal és annak meghosszabbítása felett. Z-lobogós rajt. A rajtvonal és a következő pályajel háromszögében nem lehet tartózkodni 1 perccel a rajt előtt. Aki ott van, 20%-os büntetést kap, kivéve, ha a rajtot halasztják, vagy a futamot törlik a rajt előtt. Ha általános visszahívás van érvényben, vagy újraindítják a futamot, a büntetés megmarad és sokszorozható. Fekete lobogós rajt. A rajtvonal és a következő pályajel háromszögében nem lehet tartózkodni 1 perccel a rajt előtt. Aki ott tartózkodik, tárgyalás nélkül kizárják, kivéve, ha a rajtot halasztják, vagy törlik ezt a futamot rajt előtt. Ha általános visszahívás van érvényben, azaz mindenkinek vissza kell jönni a rajtvonal mögé, vagy újraindítják a futamot, a büntetés megmarad, a kizárt hajókat kitáblázzák, és nem indulhatnak. Mi az észszerű menetirány? Olyan menetirány, amin egy hajó azért vitorlázna, hogy a lehető leghamarabb célba érjen, olyan hajók távollétében, amelyekre kifejezés használatával hivatkozás történik a szabályban. A rajt előtt egy hajónak nincsen észszerű menetiránya. Ez mondjuk egy elég lényeges dolog. Érintkezés elkerülése. Egy hajónak el kell kerülni az érintkezést a másik hajóval, ha észszerűen lehetséges. Ennek ellenére egy útjogos, vagy helyre, vagy jelhelyre jogosult hajó nem köteles cselekedni az érintkezés elkerülés érdekében mindaddig, amíg nyilvánvalóvá nem válik, hogy a másik hajó nem tér ki, vagy nem ad helyet, vagy jelhelyet. És mentesíteni kell a szabály megsértése alól, ha az érintkezés nem okozott kárt, vagy személyi sérülést. Jobb és bal csapás fogalma. Egy hajó a szél felőli oldalának megfelelő csapáson jobb vagy bal csapáson van. Attól függ, melyik oldalról kapja a szelet. Ha jobbról kapja, jobb csapáson van, ha balról, akkor bal csapáson. Mi az útjog?
Egy hajónak akkor van útjoga egy másik hajóval szemben, amikor a hajó vele szemben kitérésre kötelezett. Mi történik ellentétes csapáson? Amikor a hajók ellentétes csapáson vannak, a bal csapásos hajónak kell kitérnie a jobb csapáson lévő hajó elől. Azonos csapáson fedésben, amikor a hajók azonos csapáson és fedésben vannak, a szél felüli hajónak kell kitérnie a szél alatti hajó elől. Azonos csapáson fedés nélkül, amikor a hajók azonos csapáson vannak, és nincsenek fedésben, a tisztán hátul lévő hajónak kell a tisztán elől lévő elől kitérnie. Fordulás alatt. Miután egy hajó túljut a szélbeállás irányán, mindaddig, amíg ismét élesen szélnek irányt nem vesz fel, szél elleni nem vitorlázik újra cirkáló szakaszban, ki kell térni a másik hajó elől. Ha egy időben két hajóra vonatkozik ez a szabály, annak a hajónak kell kitérnie, amelyik a másik bal oldalán, vagy a másik mögött helyezkedik el. Ennek ellenére van néhány szabály, amely korlátozza az útjogos hajós tevékenységeit, melyekre kézikönyv nem tér ki, mivel feltételezi, hogy a szabálykönyv forgatása a későbbiekben mindenki számára evidencia lesz. Pont. Mi a kitérés? Egy hajó kitér egy útjogos hajó elől. Ha a hajó útjogos, anélkül tud tovább vitorlázni menet irányában, hogy elkerülési műveletet végezne, és amikor a hajók fedésben vannak, ha az útjogos hajó képes minden irányba megváltoztatni útirányát, anélkül, hogy azonnali érintkezés következne be. Fedésben, azaz tisztán elő, tisztán hátul. Mit is jelent ez? Egy hajó tisztán hátul van, amikor teste és természetes helyzetben lévő felszerelése a másik hajó testének, vagy természetes helyzetben lévő felszerelésének leghátsó pontjában a hajó hossztengelyére merőlegesen húzott képzeletbeli egyenes mögött van. A másik hajó tisztán elől van. A hajók fedésben vannak, amikor egyikük nincs tisztán hátul. Azonban fedésben mindig alkalmazandók azonos csapásra lévő hajók között. Jaj, elrontottam, ne haragudjanak. Azonban fedésben vannak akkor is, amikor egy közbenső hajó mindkettővel fedésben van. Ezek a kifejezések mindig alkalmazandók azonos csapásra lévő hajók között, de nem alkalmazhatóak ellenkező csapásra lévő hajókra. Kivéve, amikor a 18. szabály hatály alatt vannak, vagy a valódi szél irányához képest 90 foknál nagyobb szögben vitorláznak. Na, ezért kell a szabálykönyvet forgatni, értelmezni, rajzolni és beszélgetni a szabálykönyvről. Köszönöm a figyelmet. A szabályismeretről ennyit, ez egy elég hosszú képzési anyag, rengeteg gyakorlást igényel. Én bízom benne, hogy mindenki forgatni fogja, aki ezt a kézikönyvet elolvassa, és aki szeretne részt venni egy vitorlás versenyen, és nem vesztesként lejönni a pályára. Én köszönöm a figyelmet, már csak a könyv utószava van, amelyet igazából a végére hagytam egy egyperces kis mondandómban, ezt következő pár napra fog megjelenni, úgyhogy köszönöm a figyelmet, és szervusztok!